Na, sziasztok! Itt vagyunk Dobogókőnek a lábába, és Balázsék már tartanak Óbudára. Megyünk valami motorkerékpárt venni. Mi fajta motorkerékpárt? Suzuki Freewindet megyünk megnézni. Aztán meglátjuk. Boldizsár. Telefonál. Ciao! Na, itt vagyunk már a tetthelyszínén. Srácok már simogatják a motrot. Gyorsan kipróbálom, összehasonlítom a Superwinddel. Aztán megyek haza. 2 hours later. Most próbálja ki először az új motorját. Csodálatos elindulást láthatunk. Ott megy a fiú. Meg közben elrúgtam neki a TDI-nek, de hát ez nem megy semmit. Ez gyenge szar. Nézd meg, odalépek. Szép napot mindenkinek, fél egy van. Hamarosan indulunk Boldizsárhoz, Sorskútra megnézni, hogy milyen motort vett. Én a Hondával megyek, és Alcsúdoboz környékén motorozunk, ha minden igaz. Egyébként 18 fok van, és nagyon szép idő. Indulunk Alcsúdobozra, Balázsék már ott vannak. Elmondani, hogy én nem tudtam itt lenni, mert máshol voltam. Vigyázzál, mit mondasz? Az enyémben megnézted? Szerepézagot? Nem, mert mondta a csáv, ott már ideje lenne. Én felírtam a lapra, nem tudom, hogy mikortól, mettől meddig van. Jó szar lesz majd összevágni, Máté. Sok hülyeséget, amit beszélünk, mind belevágni. Megy a kamera? Nem megy. Na, forog a kamera. Sziasztok! Itt vagyunk Alcsúdoboz dűnéjén. Mutatjuk, hogy mivel nagyon jól megy a csatorna, befrissítettünk egy mikroporttal, mert már dől a lé. És bemutatjuk most akkor a Boldizsárnak az új szerzeményét. Ez egy Superwind, ja nem, ez csak egy Freewind. Ez egy Freewind, facelift előtti. Legszembetűnőbb változás, hogy ennek még nem projektoros a lámpája. Nagyon jó állapotban van, 9000 km van benne, de ahhoz képest szépebb, mint az enyém. Fékbetétek cserélve, szépen megfestve a csavar, hogy látszódjon messziről, hogy mint kell elopni. Viszonylag jól tapadó Heidenau, vagy igen, úgy kell mondani, K60-as gumi, ami hátul kockásra van kopva. Balázs már összeírta, hogy mit kell rajta megelkecsülni, krampácsolni. Nagyon fasz a kiegészítők vannak ezen a motorkerékpáron. Például van rajta sárhányom, ami az enyémen nincsen, mert ellopta a cica. Egy tökéletes stander, vagy lábtartó, ahogy én szoktam mondani, amit sokkal jobban kiemeli a gépezetet, mint az enyém. Egy elég masszív bukócső, szintén irigykedem miatta, és egy mi ez? Kézvédő. De mit is... És a kormány is szélesebb, ami számomra egy nagyon nagy meglepetés, és emiatt full más a gépsárkány. És hát az lehet, hogy egy freewindes örökség, vagy nem tudom, hogy mondják, de ugyanolyan dobozka van rajta, mint az enyémben. Amúgy nagyon jól működik, a gumi az kurva jól tapad, mint hogyha a kuplung is jobb lenne, mint az enyémbe. Szerintem ez egy jó választás volt. Most utólag kimondhatjuk, vagy hát akkor is már kimondtuk szerintem. Azt kell tudni még, hogy a Máté... Ja igen, összehasonlítottuk ott helybe, elmentünk mindannyian, és felültem friss élményekkel a Superwindről a Freewindre. És eddig van benne 30 kilométer. Boldizsárban van 30 kilométer. Ja. Igen, nagyjából. Ja. Ja igen.
még ami eltérés az enyémhez képest, hogy ezen van egy utólagos túraplexi, ami annyit tud, hogy kb. Egy 5 centivel magasabb, és van még rajta egy plusz magasítás. Ez igazából szerintem az én magasságomhoz pont szar lenne, mert én ezen megkapom a nyakamba a szelet, itt viszont megkapnám a sisakom közepére. Viszont ezt a kézvédőt ezt nagyon irigylem, már rendeltem egyet a Alice Expressről, majd talán januárban megérkezik. Ja, szóval én is megvettem volna ezt. De jó, hogy kipróbáltam, mert valami ilyesmi bukócsövet néztem az enyémre, mert az enyémen is van. Érdekesség, hogy pont Boldizsán hegesztette meg, miután meghajlítottuk. Meg már többen is jártak ott Igen. CO-val a közelében. Itt lett megekecsülve, de nekem ez pont jó, mert ide befér a lábam, viszont annál meg beleütközik a... mibe? Hogy hívják? Az bukócsőbe a térdem. Ja. Ja, és igen, még egy fontos tulajdonság, hogy itt néhány dolog hiányzik a kidubogóból, ezért kicsit keményebb a hangja, mint az enyémnek. Erőben meg, hát nem tudom, szerintem egy picit gyengébb, de most ez... Mérünk kompressziót. Ja. Balázs mér majd kompressziót, meg beméri a fagyállót, hogy hány fokon fagyik, és akkor megállapítja, hogy miért történik ez. Amúgy lehet, hogy csak úgy éreztem szimplán, mert balfasz vagyok. Ja, hát esztétikai hibái nagyon nincsenek. Előbb nézték meg a srácok, itt az ülés kicsit repedezik a ház fala. De majd elviszik a Polgár Jenő úrhoz, a Jenőhöz, és akkor majd a cocpolitikából meg lesz javítva. Hát röviden ennyi. Azért ezekkel a kiegészítőkkel ez inkább ilyen terepesebb, mint az enyém. Azt kellene csinálni, hogy lelopni róla a felnéket és felrakni az enyémre, de ezt Boldizsár ne hallja. A hegyre csak így lehet föl. Igen. És akkor picit menj Boldizsárhoz közelebb, és elmondja, hogy mit érzett a nyilatkozatot 30 kell km tennem? alatt. Boldizsár, azt szeretném megkérdezni, hogy mit érzel? Nagyon jót érzek, igazából, hát most ez ég és föld a Simpsonhoz képest, mert mihez nem tudom hasonlítani sajnos, de nagyon kényelmes, szerintem egy jó kis motor. Milyen A2-es tapasztalatod van eddig? Hát egy CB500, amin tanultam, hát most ahhoz nem lehet hasonlítani, tehát teljesen más, de én amúgy is jobban szeretem ezt az endurósabb dolgot. Azt kéne csinálni, hogy ki kéne próbálni még egymásnak a mahináját, és megnézni, hogy mi az, ami más, mi az, ami ezen tetszik, Persze, meg azon mit tetszik. vesz észre a másik. Ja. Kipróbálod? Persze. Jó. Most az történt, hogy a races tattal megmértük a gyorsulásokat a két motornak. Igazából a Boldizsárénak jobb a váltója, alul, mint a nyomatékosabb lenne. Máté meg egy fél másodperccel jobban gyorsul 0-100-on, de legetverő különbség érzetlen nincsen egyébként. Örül a Boldizsár, hogy nem egy vödörcsavart vett, és végül is jó áron volt. És a két motorból össze lehet rakni egy jót. Igen.